Dicsőséges rózsafüzér ötödik titka, aki téged szent szűz a mennyben megkoronázott. Názáreti Mária, Isten szülő szűz, szebb a te koronád minden földi ragyogásnál. Koronát kaptál, mert nyitott kapu voltál. Akin át a vőlegény belépett a világba, egyé vált a mennyasszonyával. Koronát kaptál, mert bárányt szültél a farkasok közé. Mert a te szelíd szemeidet örökítetted Jézusra. Mert a te szeretetettel tanított szavaid válhattak az ő ajkán prédikációvá. Koronát kaptál, mert egész szívvel teljes tisztaságban szolgáltad őt. Koronát kaptál, mert a kereszt alatt egyé váltál az ő áldozatával, és mert hittél a nagypéntek éjszakában is, mert megmutattad, hogy a te fiad él, legyőzi a halált. Szűzanya, könyörög érettünk, hogy mi is égi koronát nyerhessünk. Könyörög, hogy a szülők a gyermekeiket szelídségben, igazságban, hitben neveljék, hogy ők is bárányt szüljenek a farkasok közé. Könyörög értünk, hogy egyek legyünk szent fiat keresztjének titkával, és megtapasztaljuk a feltámadás ragyogó fényét is. Amen. Üdvözlégy Mária, gyermekkel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk, Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján.